Hát kicsik voltak a gyerekeim, és amikor, hát ugye engem a anyukám semmire nem tanított. Már főzni tudtam, azt sem mutatta meg, azt odaállított és csináld. Ennyi volt a tanítás. Oda mész és csinálod. És a sütést, hogy nem tanított, és elmentünk a boltba, és vettem nekük süteményt, és este kértek. És hiába mondtam nekük, hogy nincs, mert nem tudtam annyit venni, mert nincs annyi pénzünk. És idegesítette az, hogy nekem azt kellett mondani, hogy nincs. És addig törtem a fejem, hogy mit csináljak, hogy kezdjem, mivel kezdjem, mi lesz az, ami nekem könnyű lesz. És hát mégsem könnyűvel kezdtem. Érdekes módon. Hanem, amit életemben először sütöttem, az a zserbó volt. Megsütöttem, hogy, és akkor mindig, hát ez még nem ez igazi. És akkor még mindig, hogy lenne jó. És na így. És akkor, amikor sütöttem, akkor az már élmény volt a gyerekeknek. És már egyre több dolgot követőltek, hogy süssek. Meg hát főzzek is, és akkor úgyis meg tudod te csinálni. 2004-ben került ide a Máltai Szeretetszolgálat annak kapcsán, hogy az akkori családgondozó megkereste a Máltai Szeretetszolgálatot, hogy az egyik családnak tűzifára lenne szüksége, de amikor kiérkeztek, akkor látták, hogy nem csak ez itt a legnagyobb probléma, hanem valójában életveszélyes körülmények fogadták itt a munkatársakat, tehát a közmű lopásoktól kezdve a lakhatási problémákon át, tehát mindenféle építőanyagból és hulladékból, vagy amit éppen találtak, abból építettek lakhatásra úgymond alkalmatlan épületeket, tehát hogy maga a program is az életveszélyes helyzeteknek a felszámolásával indult, majd így a helyi diagnózisokra alapulva fogalmazódott meg, hogy hogyan is lehetne tovább lépni, és látszódott, hogy nagyon sok a gyerek. Ez azt jelenti, hogy az 520 fő lakik így a telepen, de közülük ilyen 250-18 év alatti. Úgyhogy ez egy óriási szám, úgyhogy az oktatási nevelési funkció volt így a krízis elhárítást követően, ami felé a fókusz terelődött. Ezek a programjaink akár egész különbözőek is lehetnek, attól függően, hogy mondjuk egy nagyvárosban vagyunk, vagy egy zsákfaluban, ugye ez érthető is. Vannak egyre inkább stabil elemei, ami azt gondoljuk, hogy mindenhol működik. Mondjuk ilyen az, hogy a gyerekeknél az első 1000 nap nagyon-nagyon fontos, és hogy ezen a 0-tól 3 éves korosztállyal valahogy mindenképpen kezdeni kell valamit. És ahol van lehetőség, ott például ezt akár ilyen intézményi vagy komolyabb keretek között biztos kezdett gyerekházakban tudjuk végezni. Szinte mindenhol megjelenik, hogy próbálunk tanodát indítani a iskola mellett délutáni foglalkoztatás megsegítésére. A Tisza-Buratán most az ilyen legnagyobb ilyen program, ahol az iskola és az óvoda is a Málta fenntartásában van. És egyre több helyen próbálkozunk meg azzal, hogy látni, hogy ha valahogy a foglalkoztatáshoz nem tudunk hozzányúlni, akkor adott esetben légüres térbe kerül a munkánk, és az addigi, a szociális munka az nem éri el az igazi célját, hogyha valahogy a foglalkoztatást nem tudjuk segíteni, akár úgy, hogy mi magunk üzemeket hozunk létre. A Nemzetiségi Önkormányzat nem csak a tanulást tartja fontosnak, hanem a munkába állást, a munkához való jogot és a munka lehetőségeknek a megteremtését is. Régóta figyelem az itteni tevékenységeket, és arra jutottunk, hogy egyfajta megoldás az, hogy az itteni emberek el tudnak menni a városba dolgozni, viszont ez egy másik megoldás,
azt, hogyha a sütöde ilyen professzionális körülmények között tud működni, akkor akár egy nem telepi is tud idejönni dolgozni, ezzel a fordított integrációs ténykedéseket megvalósítani. Most 2 éve lesz, hogy működik. Ez úgy indult, hogy volt 2 riportfilm, ilyen vállalkozó, híres, sikeres vállalkozások, az volt a címe neki, és mi megnéztük. Volt egy varrodáról, egy cigányasszony nyitott egy varrodát, és annyira sikeres lett, hogy divatbemutatókra ide-oda hordja a ruháit, meg egy háziasszony, akiből cukrász lett, és akkora sikere lett neki, hogy most már rendes cukrászüzeme van neki, és mi elmentünk gyárlátogatásra, és nekem nem csak azért, hogy a sütöde, vagyis maga a cukrászat, hanem a maga a hölgynek a közvetlensége, a hozzáállása, az, ahogy elbeszélte, hogy kezdte, ezt tetszett meg. Ő nem cigány, és engem annyira megragadott, hogy én mondtam a Katának, ha választani lehet, és hallgatsz rám, akkor maradjunk a sütödénél. Tudni kell rólam, ugye tapasztaltak már Balázsék, én szeretem etetni az embereket. És nekem nem kell dicsérni, ha elfogy az, amit én csináltam, az egy dicséret. És én szeretem csinálni. Nekem ez nem fáradtság. ...2012-ben indult ez a Monori kutatás Fejdi Péteren keresztül. Az első 2 évben valójában a helyszínt figyeltük és kutattunk, és 2 évnek kellett eltelni ahhoz, hogy valami valódi kézzelfogható dolog megszületessen ezen a helyen. Ez a biobrikett szállító építése volt. Nagyon érdekes tanulság volt számomra, hogy mennyire más gondolkodni egy ilyen szituációról az irodában, egy tervezőasztalnál, mint itt megélni ezt a valóságban a hétköznapok szintjén. Úgyhogy számomra nagyon nagy hozadék volt itt tölteni azt az 5 hetet, amíg a brikett szállító épült. Abban az építőtáborban, mi abban az iskolában laktunk, ahol a telepi gyerekek többsége jár. Abban az osztályteremben aludtunk a parkettán matracokon, és napi szinten jártunk ide a telepre, de nem voltunk kint benne a telepen egész nap. Tehát a munkahelyünk volt itt, de pihenni visszamentünk a városba. Az idei év különleges ebből a szempontból, mert most arra vállalkoztunk, hogy 2 hetet végig itt fogunk tölteni a telepen, a telepiek között velük vállalunk közösséget. Az előző táborban, 14-ben, akkor nem csak, hogy kint laktunk, hanem nem is itt étkeztünk. Bejártunk a Vigadó nevű helyre. Mostani táborban pedig az egyik telepi asszony, Jolika főz nekünk itt helyben. Szerintem ez is egy nagy különbség, hogy nem járunk így el. Valójában ezért vagyunk itt táborozóként, hogy szerintem nagyon sok ember próbál segíteni, de nehéz megtalálni az eszközöket, hogy hogyan is lehetne távolról, kívülről. Azt gondolom, hogy ahhoz kell itt időt eltölteni. Ami nekem személyes érdekesség, hogy amikor elkezdtünk foglalkozni Monorral, akkor az akkori foci csapat tagjai, pár telepi srác, még igen fiatalok voltak, 15-17 évesek, hát ők most arra apukák, és hogy mennyire közvetlenül viszonyulnak hozzánk, hogy kifejezetten nagy szeretettel üdvözölnek minket, átjöttek hozzánk, akkor hallották, hogy megérkeztek, köszöntek nekünk, hogy ez igen sokat jelent. Tehát, hogy nem idegen már így a hely. Mondjuk ennek el kellett tölelni 7 évnek, hogy ez így lehessen, de azt hiszem, ez is egy ilyen nagyon fontos dolog. Összefutottunk egy helyi lakóval, aki szólt nekünk, hogy óvatosan járkáljunk és kerüljük el azt a környéket, mert hogy veszélyes. És akkor a Berni csak annyit mondott neki vissza, hogy köszönjük szépen, de onnan jöttünk. Innentől ő nem mondott nekünk semmit. Az egész igazándiból egy hosszú folyamatnak a része, hogy
Balázsék már erre régóta készülnek. Ezzel a gyerekházzal foglalkoznak, újítják, meg az egész telepre ötletelnek, koncepciókat találnak ki, hogy mit lehetne vele kezdeni. És hogy mi az előkészületek során a verandának a felújításával foglalkoztunk, de mi már tudtuk, hogy ez a cél, hogy felújítsuk a verandát, és már megvoltak eredetileg az elképzelések, hogy ez hogy fog kinézni, inkább csak olyanokon, hogy akkor most pontosan hogyan, meg modell gyártani hozzá, meg archiket fájt építgetni. Inkább erről szólt az előkészület. Viszont ami meglepetésként ért minket, amivel ezen a héten kellett foglalkoznunk, az az, hogy nem is a verandát kezdtük el igazándiból, hanem a konyha részét ennek az épületnek. Azért is nem kezdtük el a verandát, mert hogy erre nem is gyűlt össze elegendő a pénz, hogy így egyben meg tudjuk csinálni, vagy elkészíteni. Úgyhogy ennek is igaziból elkezdtük az előkészületeit, mert a faanyag már megvan hozzá, azt legyalultuk így csoportosan, meg egy ilyen favédővel már el is kezdtük lekenni, de most egyelőre ez sürgetőbb volt, hogy a veranda mögötti konyhát azt felújítsuk, mert hogy itt tevékenykedik 3 asszony, akik nagyon ügyesen sütnek, főznek, és hát nagyon kicsi volt nekik ez a konyha. Én a Joliékkal kb. Leültem interjúzni. Beosontam eléjük a konyhába, hogy így mesélnek nekem a munkájukról, és akkor így a Joli nagyon zavarba jött, hogy hát most így mit meséljen róla, és akkor így elkezdtem egy kicsit így még így fűzni őket, hogy így mesélnek, és akkor így például kiderült az, hogy ugye 3-an dolgoznak, és hogy ebből 2-en általában ülnek, amikor olyan munkafolyamat van, amit így hosszabban kell csinálni, akkor ők ülnek, és végül ez egy fontos pontja lett a tervezésnek is igazából, mert azok a bútorok, amiket mi néztünk, azok alapvetően állómunkához készültek, és akkor ugye ezzel is kalkulálni kellett, de magát, a tervezést szerintem a legelején igazából együtt csináltuk. Tehát, hogy így mindenkinek a gondolatai benne vannak. A többség a munkánknak hőszigetelt nyílászáró, abból van a legtöbb megrendelésünk, de ez mellett azért még vannak más apró munkák. Az egyik ilyen egyedi igény monorom volt a sütödébe, amit egyetemisták terveztek meg nyílászárókat, illetve magát a sütödét is, akik ugye kezdők ezen a téren, itt pedig kezdő asztalosok gyártották le. Azt mindenképp jónak tartom, hogy ha önkéntesek dolgoznak egy projekten például. Nekünk is az volt a jó, hogy segíthettünk ezzel valakiknek, akiknek majd ott munkájuk lesz, jobbá tenni azokat a körülményeket, amiket majd ott ők abban dolgozni fognak. És igazániból a kollégáknak is jó ez. Ők örülnek neki, amikor ilyen kihívásokkal kell szembenéznünk, meg tehetünk mi is másokért. Mivel ők is nehéz helyzetből jönnek, tehát nehéz körülmények közül, így talán nekik is jó volt ez, hogy olyan embereknek dolgozhattak, akik hasonló körülmények közt élnek, mint ők, vagy olyan embereknek segíthettek. Ez mindenképp felemelő lehet mindenki számára. Azok az asszonyok, akik ebben részt vesznek, ők most már ezt így valamilyen, tehát el tudják képzelni azt, hogy ha kis lépésekben teszünk valamit, akkor valamilyen irányba megyünk, és hogy alakul, és hogy lehet, hogy nem pont azt érik el, de hogy közelítjük azt a célt, amit mi szeretnénk. És hogy ez nagyon jó, hogy ők már ezt megtapasztalták, és hogy szeretnénk azt, hogy minél többen megtapasztalják ugyanezt az érzést, hogyha kis lépésekben is, de hogy haladunk afelé, a cél felé, amit mi kitűztünk, és hogy érdemes álmodni, és hogy bárkinek lehet álma a telepen, de hogy a sütődő az legyen ennek a kis csírája, hogy álmodhatunk.